A mai videóban 3 különleges tengerparti települést látogatok meg, gyönyörű természet, homokos partok, kalandos túraútvonalak és az angliai vidéki élet nyugalma és szépsége ragad magával. Az előző videóban megérkeztem Bristolba, ahonnan tovább utaztam Exmouthba, ahol egy csodálatos időszakot töltöttem el, miközben valaki más házára és állataira vigyáztam. Fantasztikus tapasztalat és csodálatos élmény volt. A következőkben pedig 3 egymáshoz viszonylag közel elhelyezkedő települést fogok bejárni. Miként az élet folyása, én is haladok tovább. Cummartin egy angol falucska Észak-Devon partjainál. Az egész falu egyetlen hosszú utcából áll, és kb. 4000 ember él itt. Nem is meglepő, hogy generációk óta mindenki ismer mindenkit. Az életük szerves része az óceán, és annak a partján, illetve a vízben folytatott különféle tevékenységek. Amit teljes mértékben meg tudok érteni, fantasztikus lehet életvitelszerűen itt élni. Igazán kellemes hangulatú ez a kis öböl, és itt a víz mellett ezen a betonozott ösvényen lehet sétálni. Van ott egy kisebb barlang, amit úgy gondoltam, hogy megnézek. De annyira gyorsan emelkedett a víz szintje, hogy mire 3 léptem, már indulnom is kellett visszafelé. Hiába siettem, a cipőm csuromvíz lett, és a kis betonozott ösvényt is teljesen elfedte a víz. Innen fentről gyönyörű, ahogy az óceán felszínén csillog a napfény. Ennek a településnek egy szakasza az Exmoor Nemzeti Park része, így el is indultam egy túraútvonalon. Folyamatosan felfelé gyalogoltam, néha bozótosokon át, máskor mezők mellett. És amikor már kezdtem kételkedni abban, hogy mennyire élvezetes ez az útvonal, megpillantottam ezt a látványt. Bízva abban, hogy le lehet jutni a tengerpartra, elindultam egy másik útvonalon. Páfrányok és egyéb rengetegféle növény között küzdöttem át magam. Bizony néha jól jött volna egy macséta. Aztán az út végén már csak ezen a kötélen kellett leereszkedni, hogy élvezhessem ennek a gyönyörű homokos partnak a szépségeit. A homokban számtalan rovar mászott és ugrált. Volt itt egy család is 3 gyermekkel, akik egy kis hajóval érkeztek, aztán gyorsan tovább is indultak, mert teaidő volt. Így egy picit átélhettem, milyen lehet egy privát tengerpart. Egyből fel is fedeztem, milyen különleges kagylók vannak errefelé. Úgy véltem, hogy a körülmények, vagyis a hely és az időjárás is kiváló ahhoz, hogy kipróbáljam a drónozást. Kicsit féltem tőle, mert nem érzem magam egy műszaki embernek. Szóval most szó szerint ezek az első szárny próbálgatásaim. Elképesztőnek tartom, hogy ennek a kis szerkezetnek a segítségével mennyire más nézőpontból szemlélhetjük a dolgokat. Kívülről és távolról. Akár nagyon-nagyon magasról és távolról is.
és végre láthatom magamat fentről olyan picinek, mint egy porszem. Eddig is sejtettem, hogy így van, de most már bizonyíték is van rá. Ott az a pici pötty vagyok én. Fantasztikus volt itt lenni, gyönyörködni abban, hogy a napfényei milyen csodásan festik meg a tájat. Miként ragyognak a fák és az óceán. Együtt lélegezni a hullámokkal. És egy kicsit beleélni magam, milyen lenne ennyire csendben és távol élni a civilizációtól. A drónt kolibrinek neveztem el, és próbálgattam a különféle funkcióit, amíg egyszer csak fennakadt egy fán. Nem volt egyszerű, sem veszélytelen leszedni a szikla szélén lévő fáról a kolibrit, de végül sikerült. És mivel már nagyon ment lefelé a nap, eljött az ideje, hogy elinduljak visszafelé. A kolibrinak van ugyan egy beépített kikerülő funkciója, de kiderült, hogy amikor hátrafelé repül egy előre beállítható pályán, akkor ez a képessége nem működik. Minden esetre ezzel az adrenalin bombával fűszerezve is csodálatos élmény volt itt lenni, és minden sejtemben átitatódni a természet erejével. A következő különleges megállónk a Kövek és Sziklák völgye, Valley of Rocks. Ezen a helyen a végtelen tér, hatalmas mélységek és magasságok, beláthatatlan távolságok és valami misztikus erő keríti az embert hatalmába. Nem meglepő módon ez a hely a druidák egy kedvelt régiója volt. Állítólag nem is olyan régen még hatalmas kőkörök álltak itt, valamint kőházak, amiket később a helyi lakosok elbontottak, hogy az Angliára oly jellemző kerítéseket és kőfalakat építsenek, illetve a saját házaikat. Több írásos feljegyzés is van az előbb említettekről. Érdekes érzés belegondolni, hogy miként alakul át az élet és benne az összetevők időről időre megállíthatatlanul. ...2022-ben végzett kutatások alapján Krisztus előtt 4000-ből származó település maradványokat és idő előtt 2500-ból származó temetési helyeket találtak itt. Igazán különleges élmény ezeken a szűk ösvényeken járni. Szemlélni ezt a hatalmas teret és varázslatos látványt. Azt hiszem, ezt sem videók, sem képek nem tudják igazán visszaadni. Nem is beszélve az érzésről, ami itt átjár. Valahogy annyira szent és élettel teli ez a hely. Szinte minden lépés, amit megteszek, egyre inkább megnyit és közelebb visz a mindenséggel való egyé válás érzéséhez. A fény, színek, formák, illatok, tér, hangok, a talpam alatt a föld, lélegzet. Egy vagyok mindennel. Ha végig sétálunk a kijelölt ösvényen, eljuthatunk a Linton nevű városkába, ami szintén egy igazán különleges kis hely.
Visszafelé pedig itt ez a hegy, aminek most felmászok a tetejére. Nagyon szépen be lehet látni innen a környéket minden irányba. Ha valaki hasonlóan erős tériszonnyal küzd, mint én, akkor egyértelműen kihívásokkal teli a feljutás és a magasban levés is. Rendesen húz is a mélység magához. De még így is mondhatom, hogy nagyon megérte ide felmászni. Ott az a kő úgy fest, mint egy kő óriás feje, aki tekintetével a távolba mered. Mintha évszázadok vagy talán ezredek óta várna valamire vagy valakikre. Közben az idő vasfoga rágja. Az eső, nap és szél koptatja, kövek és fű borítják. Annyira fantasztikus a kilátás, hogy órákat el lehet itt tölteni. Mászni a sziklákon, lemenni a partra, gyönyörködni, sőt igazából napokat vagy heteket is el lehet itt tölteni a környéken, kicsit messzebb és messzebb kalandozva, pedig hosszú hónapokat. Ez a hely egy elég népszerű turista látványosság, ami nem csak szépségéről, de elvadult kecske-csordáiról is híres. Ezekkel a jószágokkal az úton mindenfelé lehetett találkozni. Nagyon természetesnek kezelik az ember közelségét. Igazán különleges, ahogy a naplemente idején zeng a völgy és a hegyek a kecskék hangjától, ahogy hívják egymást. Napközben mindenfelé mászkálnak egyedül vagy kisebb csoportokban. Aztán, ahogy kezd leszállni az est, összegyűlnek egy találkozási ponton. Hogy aztán az egész csorda együtt menjen tovább, ki tudja hová. A most látható szobor, ahogy a neve is sugallja, az igazságot és igazságosságot hivatott jelképezni. Kb. 25 méter magas és igazán impozáns. Egy olyan várandós nőt ábrázol, aki kezében karddal és az igazság mérlegével jogi könyveken áll. A szobor másik oldala nekem már inkább rémisztő volt a lehúzott bőrrel, kilátszó inakkal és a hasában látható gyermekkel. Ez a szobor hatalmas turisztikai húzóerő lett a település számára, hiszen sokan vannak, akik csak emiatt látogatnak ide. Az alkotó is ezen a településen él, viszont a szobrot nem a város birtokolja, csak kölcsön kapták 20 évre, 2012. októberétől számítva. Ott láthatjátok Anglia legrégebbi, még ma is működő világítótornyát, ami kb. 650 éves és egyben kápolna is. Ez a gyönyörű tengerparti település és üdülőhely Észak-Devon partjainál korábban fontos kikötőváros volt, és több tengeri hadjáratot is indítottak innen az angolok Írország és Skócia megtámadására is. Elég sok arra utaló leletet és maradványt találtak, hogy ez már a vaskorban is egy lakott település volt. Jelenleg közel 11 000 fő él itt, és az elmúlt idők során sok mindenen mentek keresztül ennek a településnek a lakói is. Volt egy időszak, amikor a helyiek szinte belefulladtak a turistákba, aztán felütötte a fejét a mély szegénység, amit állami segélyekkel és támogatásokkal sikerült megoldani. Jelenleg a város két részre osztható, vannak a jobb módban élők és a szegényebbek, akik önkormányzati bérlakásokban élnek.
Az 1820-as években walesi bányászok kézzel faragtak 4 alagutat, amik gyalogosan is levezettek a tengerpartra a hegyeken át. Ezek előtt úszva, csónakkal vagy a hegyeken mászva lehetett eljutni a strandokra. Az említett viktoriánus korabeli strandok jelenleg belépősek és az időjárás függvényében vannak nyitva vagy zárva. Angolul rockpoolnak hívják őket. Ezek olyan kőmedencék, amelyekben az óceán árapály mozgása határozza meg a víz mélységét és hőmérsékletét. Miután átgyalogoltam a városon és jó pár dombon, megtaláltam a helyi tengerpart mellett menő túraútvonalat, szóval el is indultam rajta. Jó sok lejtő meg mászás volt benne, és szinte végig esett az eső. A madarak pedig csodálatosan énekeltek. És az állatokon kívül csak egyetlen alkalommal találkoztam emberrel. Az utolsó néhány percet az előző videó indító gondolatával fejezem be, a változás tekintetében. A kérdés ugyanaz. Mikor, ha nem most? Gyermekkorában az emberek többsége még tudja, mit akar és mit nem. Aztán a különféle minket ért hatásoknak köszönhetően ezt a képességet egészen hamar elnyomjuk, eltemetjük jó mélyre. Elveszítjük az igazságot magunkkal és a világgal kapcsolatban is. És ha mindez még nem lenne elég, hazudunk. Magunknak és másoknak is. Gyakran olyan ügyesen, hogy észre sem vesszük. Tudom, ezek nehéz szavak. Néha akaratlanul is mások vágyaival azonosulunk, és azt hisszük a miénk. Egyszerűen túl fájdalmas lenne bevallani, hogy valójában a legtöbben nem tudjuk, kik vagyunk és mit akarunk. Túl félelmetes és nehéz lenne lebontani a hamis képet és a semmiben lebegni kapaszkodó nélkül. Pedig megéri, mert a semmibe lépés után lehet újjá építeni és teremteni önmagunkat. Idő, tanulás, belefektetett energia és hajlandóság a változásra, hatalmas felelősségvállalás egy életen át. De vajon mikor kezdjünk el törekedni az igazabb és minőségibb élet felé, ha nem most? Mikor legyünk önmagunk szeretetteli életre és megelégedettségre törekedve? Mikor legyünk azok, akik lenni akarunk és vagyunk? Végtelenül hálás vagyok a rengeteg élményért és tapasztalatokért, amelyekben részem lehetett. Kívánom és remélem, hogy hosszabb időre is visszatérhetek, amikor eljön az ideje. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozz fel! Legyenek örömteli napjaitok, és találkozunk a jövő héten. Sziasztok!